Tavasszal mindig csinálok egyfajta böjtött tisztító kúrát. Az idei böjtöm az döcögősen ment. És akkor egyszer csak dob az univerzum egy olyat, hogy önként lemondhatok a napfényről, a társaságról és a melegről. Varga Livius vagyok, muzsikus és pszichológus. Ráckevén lakom, mert imádok pecázni. Ilyenkor közelebb kerülök az idő természetes ritmusához. De van egyáltalán az időnek tőlünk független ritmusa? A nap 24 órájában nyüzsgő Budapesten például általában úgy érzem, mintha megkergült volna az órám. Mintha mindenki mindig késésben lenne. Mintha a jövő kergetése közben lemaradnánk a jelenről. Mintha nem tudnánk, merre járunk. Azt hiszük, tartunk valahová, de valójában el vagyunk tévedve. Gondoltatok például már arra egy metróállomáson, hogy mi van pontosan felettetek? És a felszínen arra, hogy mi lehet odalenn? A nagy sietségben sokszor megfeledkezünk arról, hogy mi minden van alattunk. Pedig a föld alatt, mintha az idő is máshogy múlna. Vannak olyan a felszíntől elzárt helyek, ahol úgy tűnik, valamikor megállt az idő. Ezek a mesterséges vagy természetes időkapszulák bepillantást engednek a történelem vagy a földtörténet folyamataiba. Elhatároztam, hogy a város adottságait kihasználva próbára teszem az időérzékemet. Bevonulok a föld alá, hogy a mindennapok ritmusából kiszakadva jobban megérthessem a történelmi és geológiai idő sajátosságait, és ezen keresztül Budapestet. Egy időre leköltözöm a város alá. A kőbányai pincerendszer, majd a pálvölgyi barlang lesz az otthonom. Egy metropoliszban kézenfekvő, hogy metróval indulunk föld alatti expedícióra. Budapesten naponta több mint 700 000 utas közlekedik metróval. Egy ekkora vállalkozásnak már a megtervezése sem piskóta. A 4-es metró első tervei például 1972-ben készültek, és több mint 40 évvel később, filmünk készítésekor még mindig az utolsó simításokat végzik a vonalon. Az alagút vasbeton gyűrűit maga a fúrópajzs illesztette a helyükre. 50 évvel ezelőtt a munkásoknak jóval nehezebb dolguk volt. A Gellért téri állomás örvénylő mozaik mintázata például még engem is időutazásra invitál. Bányászaink 30 méterrel a föld színe alatt kemény harcokban gyűrik le a nehézségeket. A 2-es metró építésekor a munkások túlnyomásos légtérben dolgoztak. Keszon, hogy elejét vegyék a vízbetörésnek. Ez sem mindig segített. Maga a nyomás is veszélyt jelentett. A keszonbetegséget megelőzendő a munkásoknak a búvárokhoz hasonlóan zsilipelniük kellett. A sűrűbb levegővel a hangszálaknak is meggyűlt a bajuk. Jakab szaktárs, a bezsinyipelést megkezdjük. Az építkezés annó komoly áldozatokkal járt. 1964-ben a Blaha Lujza téren álló Nemzeti Színházat felújítás helyett egyszerűen felrobbantották. Különös időutazásra szántam hát el magam. Hosszú napokat fogok egyedül, sötétben a föld alatt tölteni. Lehet, hogy már az első szállásomon a kőbányai pincerendszerben felborul az időérzékem. Egyedül a saját testem jelzései alapján követhetem majd az idő múlását.
a 180 000 négyzetméteres pincerendszer kapujában, azt hiszem, tényleg felhagyhatok minden reménnyel. Eltelik egy kis idő, amíg a szemem hozzászokik a sötétséghez. Pedig ezen a szakaszon még van áram és világítás. Később azonban csak a saját lámpáimat használom majd. Bár a föld alatt teljesen egyedül leszek, egy ilyen vállalkozásnál nem árt segítőtársakat találni. Az egykori bánya bejárati szakaszán a Pest megyei kutató-mentőszolgálat emberei várnak rám. Ők készítenek fel a felszín alatti életre, és remélhetőleg ők segítenek majd, ha netán bajba kerülnék. A fejtágítás során megtudom, hogy leginkább a hidegtől kell védenem magam. Ezen kívül, ha csak a magánytól meg nem kattanok, nem nagyon kell félnem semmitől. A hideggel könnyebb lesz szembeszállni, mint az egyedülléttel. Jó meleg aláöltözet, pehelybélésű cuccok és egy sarkutató bakancs, tuti, hogy nem fogok megfagyni. A mentális felkészülésre pedig csak elég volt az elmúlt 40 év. Na hát akkor csapjunk a lovak közé, mostantól én dokumentálom az eseményeket. Na, és akkor kérem, megmutatjuk a stábot. Hogy kéne ezt megmutatni? Ez így nem túl éles. Aha. Szóval itt a tér. És akkor lassan húzzuk a kamerát, és ha nem kapkodunk, talán oda is ellátunk. Igen. Na ez már most para, hogy csak a saját lépéseimet hallom. Mindenfele lefűződés. Tehát ezt a folyosót, amit mutatom, ezt gyakorlatilag 30 méterenként egy hangárnyi leágazást látok. Állítólag több biztonsági kamera is veszi az alagútrendszert és engem. Így az ügyelet azonnal észleli, ha baj van. Legalábbis remélem. Én csak a saját lámpám fényét látom. Az infravörös fényvetők alkotta képet pedig csak azok, akik engem figyelnek. Szerintem én itt vagyok már jó fél órája. A tábori felszerelés egy részét már előre bekészítették. Úgy tűnik, megvan minden. Jó, lehetek itt. Másfél órája. Nem volt egyszerű, de végül sikerült felvernem a kis táboromat. Ez a sátram. Takarítószert, tartalékélelmiszerek, itt a WC. És akkor 4 kamera keresztüzében vagyok, plusz itt van ez a kézikamera. Oda is egy gyertyát tettem, hogy itt ezt a teret legalább érezzem valamennyire. Mert amikor nem még egyetlen gyertya se, akkor tényleg úgy érzed, hogy a sötét 1 milliméterre van tőled. A sötét a bőrödre tapad. Hány órája lehetek itt? 3-4, nem tudom, most jött először rám ez a csend. Krémes kenyér. Itt az ideje, hogy kicsit átrendezzem a tábort. Hogy is mondta a nagyi? Ordo est anima rerum. Azaz, rend a lelke mindennek. Ja, itt lakom a föld alatt, jó mi?
Hogy miért jön ide az ember? Hát először is nyugalmat talál, biztonságot. Ha szerencséje van, sört, bort, aranyat, esetleg egy továbbharcoló katonai alakulatot. De a legfontosabb, amit itt találsz, az maga az élet. Ez a víz. Mondd szépen, balneológia. Mielőtt leköltöztem volna a város alá, ellátogattam a Rudasfürdőbe. Ennél alkalmasabb helyet nem is találhattam volna a föld alatti életre való ráhangolódásra. Azt mondják, a termálvíz a testre és a lélekre egyaránt jótékony hatással bír. A Gellért, a Rudas és a Rácfürdő a Gellért-hegy alatti forrásokból nyeri a hévizet. A Gellért ősforrás vizét ma már nem hasznosítják. Ám ha a dolgok mélyére pillantunk, most szó szerint ezzel próbálkozom, felfedezhetjük, hogy honnan származik az a termálvíz, amely Budapest fürdőit világhírűvé tette. A víz felszínén kiváló kalcit kristályok néha meglepő formát öltenek. Furcsa valamik pedig olyan kemoszintetizáló baktériumok. Parányi lények egyáltalán nem szorulnak rá a napfényére. Mintha csak egy másik bolygón lennék. A föld mélyéből vaskos csövek vezetik a termálvizet a fürdő felé. A Gellért fürdő alatt bonyolult csőhálózat és zakatoló gépszörnyek gondoskodnak arról, hogy a hozzám hasonló, ellazulni vágyó vendégek zavartalanul élvezhessék a kívánt hőmérsékletű termálvizet. A Gellért-hegy fürdőit és forrásait összekötő táróban akár a Rácfürdőig is vissza lehet jutni a föld alatt. Tizenegy, 12, reggel 6-7 lehet? Ne, de hát én nem kelek föl 6-kor. Ezt kihúzom. Hát akkor kill the time, azaz üssük agyon az időt. Osztam pár olvasnivalót. Ez úgy volt, hogy a földtörténeti középkorban, a miocénben itt mindent tenger borított. Csákánnyal fejtették a köveket, ahol nagyon nagy számban éltek mészfázas csigák. 5-6 méteres belmagasságok vannak, meg van, ahol még nagyobb. Az idő megkogyfasztotta, csinált belőle mészkövet. Maga kőbánya is erről a bányáról kapta a nevét. Innen vitték a követ például a Mátyás templomhoz. Először függőlegesen bevágták, aztán pedig vízszintesen ékekkel megfeszítették és kificcent a kő maga. Az operaházhoz, a Magyar Tudományos Akadémiához, az egyetemi könyvtárhoz. Addig vitték túlzásba a bányászatot, amíg itt-ott leomlott. Az ementáli sajt lyukrendszert azt az ember vájta bele azért. Néha olyan nagy területek omlottak be, hogy olyan légnyomást gerjesztett a kijáratnál, a beömlott terület által megnyomott levegő, hogy az éppen kifelé tartó köves szekereket, szekerestől, lovastól kiröpítette. Óriási szőlők voltak, mind a mészkőt alapzat, mind az agyag, az kedvezett a szőlőnek. Kibányászott kő helyén automatikusan elkészültek a pincék. Egészen az óriási filoxéra járványig, amikor viszont lepusztult minden szőlő, de minden rosszban van valami jó, beindult a sörgyártás ezerrel. Többek között a Messerschmitt bizonyos alkatrészeit is így gyártották.
Ezt az utóérlelést, a hideg érlelést, az ászokolás nevezetű eljárást, azt ezekben a pincékben tökéletesen lehetett csinálni. Na szóval ez itt a kőbányai pincerendszer. Hogy kerülök ide? Hát egészen egyszerű, nem? Most már látjátok az összefüggést. És hát szerencsére van egy társam is, a kis kamerám. Így mindig tudok beszélni valakihez. Hogy miért menekül az ember a föld alá? A jó ég tudja. Biztonságban, állandó hőmérséklet, még ha nem is túl magas, igaz, hogy lefelé menet ez egyre melegebb, és akár az emberek haragszanak rád, akár a természet, az anyaföld megvéd, ha nem túl szorosan van rajtad. Azon kívül, ha valamit el akarsz titkolni, és biztonságban akarod tartani, tedd a föld alá. A budai Várhegy barlangjai például már a tatárjárás idején menedéket nyújtottak az embereknek. Később több mesterséges óvóhely is épült a vár alatt. Mindközül talán ez a sziklakórházként ismert objektum a leglátványosabb. Volt itt minden. Légoltalmi riasztó központ, hadikkórház, hidegháborús atombunker, ma labirintus múzeumként üzemel. Itt szabadon barangolhatunk azokon a folyosókon, ahol egykor valódi drámák játszottak. A második világháborúban rengeteg sérültet láttak el itt, civileket és katonákat egyaránt. Minden rendelkezésre állt a háborús sérülések hatékony ellátásához. A legvéresebb harcok során a kortermek valamennyi ágya megtelt. Minden segítőkézre szükség volt. Még Horthy Istvánné is dolgozott itt önkéntes ápolóként. A műtőben szinte folyamatosan operáltak a sebészek. Több mint 30 munkaszolgálatos orvos is dolgozott a kórházban. Ők magyar katonaorvosi egyenruhát kaptak, így megmenekültek a deportálástól. A kórháznak saját áramfejlesztője volt, nem függött a városi hálózattól. Később az atombunkerré alakított részen hatalmas légszűrőket is beépítettek, így a bunker minden tekintetben függetlenné vált a felszíntől. A hidegháború végével értelmetlenné vált a létesítmény fenntartása, ám így is csak 2008-ban nyílt meg a látogatók előtt. Beízítottam a gázfőzőt. Szuper jó. Csak úgy sistereg a sok kis szalonna. Tehát amikor ilyen húzamosan hideg van, egész egyszerűen hiába nem fázom tulajdonképpen, de fázom. Hát szinte a lelkem fázik. Csak is azért, mert ezt a hideg levegőt lélegzem be. És rájöttem, hogy én belülről is kell, hogy fűtsem magamat. Mivel a legközelebbi kocsma több vasajton keresztül van, ezért a tea mellett döntöttem, amely a legfinomabb cucc. Gyerekkoromban, amikor nagyon köhögtem és nem igen segített semmi gyógyszer, édesanyám és a nagymamám a hagyma hajából készített teját nekem. Ugyanúgy ízesíteni lehetett, mint bármit, és hát mondanom sem kell, hogy pillanatok alatt elmúlt az a fránya köhögés. Eddig nem nagyon mertem elhagyni a táboromat, ám most az unalomtól valahogy felbátorodtam. No, lássuk csak, milyen ez az állítólagos emeletes pincerendszer. Közelítek az üreg felé, és be is fordulok nem sokára abba a járatba, ahol
ott megtalálom azt a bizonyos lejárót. Na most a lámpán fényénél ott kivehető egy ajtó. Miért nincs rajta egy zárt ajtó? Ennyivel megnyugtatóbb lenne. A kis főzősó a föld alatt, mi? Akkor röhögtem, pedig már akkor sírnunk kellett volna. Ha itt most hallok valami hangot, hát az biztos, hogy én össze-vissza rosálom magam. Látjuk a lépcsőn. Óvatosan lemegyek. Újabb lépcsősor. Na jó, hát aztán itt mennyit lehet lemenni? Látjátok? A lépcsősor így világosabb lesz. A lépcsősor vízben végződik. Ez ott már víz. A bányászat leállása után a bánya mélyebb részein kutakat alakítottak ki. Innen vette a vizet a sörgyár is. Mivel a szivattyúk jó ideje nem működnek, a felgyülemlett eső és talajvíz elöntötte az alagútrendszer mélyebben fekvő részeit. Ezek a szakaszok ma már csak a búvárok számára járhatók. Mi az idő, mi? Jó kérdés. Emberi találmány. Mondják. Volt az első nap, amikor leértem, az volt délután valamikor, 6 fele, aludtam egyet, aludtam 2-t, tehát akkor ez a harmadik nap. Korán keltem, ettem, délután 2. Táborbontás, üregi fegyelem, megyek a barlangba. Mégpedig egy igazi, hamisítatlan, valódi barlangba. Magyarország leghosszabb barlangjába, a Pál-völgyi barlangrendszerbe. Végre magam mögött hagyhatom ezt az ember által épített környezetet, és megpróbálom kideríteni, mit művel a természet a föld alatt. Egy kicsit mélyebbre fogok merülni, nem csak térben, hanem időben is. Az ember csak emlékezetének köszönhetően élheti meg saját jelenét. Hát most megpróbálom kiterjeszteni az emlékezetem.
Akarom a jelent, mégiscsak a múltat látom. Saját jelenemről fénysebességgel kések.